Sziasztok! Andi vagyok, és ebben a videóban arról fogok mesélni nektek, hogy milyen könyveket tervezek elolvasni ebben a hónapban. Ma március 2-a van, és először úgy gondoltam, hogy egy tavaszi TBR videót fogok készíteni, de aztán arra jutottam, hogy nincs kedvem olyan sok olvasásomat betervezni ennyivel előre, ezért arra jutottam, hogy inkább csak egy márciusi tervet állítok össze, és azt fogom most bemutatni nektek. Remélem, hogy 3 könyvnél többet sikerül elolvasnom a hónap folyamán, viszont egyelőre 3 olvasásomat terveztem meg, és azokat szeretném most nektek elmesélni. A legnagyobb célom az lenne, hogy csökkentsem a magánkönyvtáram olvasatlan könyveinek számát. Jelentkeztem a 2024 a magánkönyvtár éve molyos kihívásra, és az arra összeállított listáról választottam 3 könyvet, amelyeket szeretnék március folyamán végigolvasni. Az első könyv A lányunk férje címet kapta. Ez a könyv tavaly február óta része a magánkönyvtáramnak, és tegnap el is kezdtem olvasni. Felolvasom nektek a fülszöveget. Hányféle igazság létezik? Felkavaró és elgondolkodtató történet egy véletlenül gyilkossá lett apáról. Egy hideg téli reggelen feltárul a börtönajtó Joseph Scott előtt, akit a jómaga viselete miatt korábban engedtek ki. Mostantól szabad ember. Viszont eddigre már szinte mindenét elveszítette. Véletlenül egy családi veszekedés közben ölte meg a feleségét, és a tragikus eseményig kiváló férj volt, igazi mintaapa, a városi iskola megbecsült történelemtanára. A szabadulás után első útja rögtön a gyerekeihez vezet, akiket a gyilkosság óta az anyai nagyszülők nevelnek. Azokhoz a gyerekekhez, akiknek a szeme láttára végzett az anyjukkal, és azoknak a nagyszülőknek kéri az engedélyét, hogy újra találkozhasson a gyerekeivel, akiket egyetlen lányuktól fosztott meg borzasztó tettével. Így kezdődik a történet, amelyet több szereplő nézőpontjából ismerhetünk meg, az erős karakterű nagymama, az érzékeny nagylány és a bűntudattól gyötört apa szemszögéből. Csak hogy ebben a regényben senki és semmi nem olyan, mint amilyennek elsőre látszik. Régóta érdekel ez a történet, és előjáróban 2 kihíváshoz fogom társítani az elolvasását. Az egyik a tavaszi bingo, amelynél az egyedülálló könyv kategóriájára fogom vinni ezt a kötetet. A másik pedig a különböző kiadóktól való olvasás, ott pedig az egyéb kiadóhoz viszem, ugyanis ez a példány, amit én olvasok, a Lettero könyvkiadó gondozásában jelent meg. A másik könyv, amit március folyamán szeretnék elolvasni, az a Fagyos ikrek című thriller. Felolvasom ennek is a fülszövegét. Sarah egyik lánya meghalt, de vajon biztosan tudhatja-e melyik? A Fagyos ikrek lenyűgöző pszichotriller fordulatokban bővelkedő cselekménnyel. 1 évvel azután, hogy az egyik egypetéjű ikerlányuk Lídia balesetben meghalt, Angus és Sarah Moorcroft a férfi nagyanyjától örökölt kis skót szigetre költözik, abban a reményben, hogy sikerül helyrehozni az életüket. Ám amikor az életben maradt lányuk Kirsty azt állítja, tévedtek, és ő valójában Lídia, a házaspár világa ismét romokban hever. Ahogy közelít a tél, Angusnak el kell mennie a szigetről dolgozni. Sarah magányos, és Kirsty vagy Lídia egyre zaklatottabban viselkedik. Amikor anya és lánya egy hatalmas viharban a szigeten reked, az asszonyra rátörnek a múlt emlékei. Mi is történt valójában azon a végzetes estén, mikor meghalt az egyik lánya? Ezt a könyvet is tavaly februárban szereztem be, és amint hallhattátok, egy thrillerről van szó, így vinni fogom a 2024 krimi tavasz kihíváshoz, ahol ugye krimit vagy thrillert kell olvasni,
Emellett a tavaszi bingo kihívásnál a testvérek kategóriához fogom vinni, a különböző kiadóktól való olvasásnál pedig a Gabó kiadótól való olvasáshoz. A harmadik könyv, aminek az elolvasását beterveztem márciusra, az pedig Tavi Katától a Nincs több titok című kötet. Ez a könyv még 2022. novemberében került a magánkönyvtáramba. Felolvasom a fülszöveget. Hadik Helgát egy buliból hazafelé néhány fiatal kirabolta, és azóta fél kilépni a házból. A barátai nem hagyják, hogy teljesen bezárkózzon, és a bosszantó, ám annál helyesebb évfolyamtársa, Korányi Dani is felajánlja, hogy segít neki legyőzni a félelmeit. A fiú önvédelmi órákat tart gyerekeknek, és úgy gondolja, Helgának is tudna mit tanítani. De ki ez a titokzatos fiú? Vajon miért segít? És Helga szigorú apja miért nem nézi jó szemmel ezeket a külön órákat? Helga egyre jobban megnyílik Daninak, míg a fiú zárkózott, titkolózó marad. A lány egy idő után nem tudja eldönteni, hogy saját maga vagy Dani lenyűgöző társasága miatt várja-e a találkozókat. Ráadásul a támadók kilétére is fény derül, ami nehéz döntés elé állítja Helgát. Vajon mennyit érnek a régi és az új barátságok? Milyen titkokat rejthet Dani múltja, és Helga valaha is kimer állni saját magáért? Amint láthattátok, ez egy vöröspöttyös könyv, ezért a tavaszi bingónál is, valamint a különböző kiadóktól való olvasásnál is a könyvmagyképző kategóriába fogom vinni ezt a kötetet. Több olyan kihíváson is részt veszek, amelyen könyvmagyképzős könyvet kell olvasni, vagy magyar szerzős kötetet, vagy könyvmagyképzős magyar szerzős történetet, így ezekhez mind tudom társítani majd ezt az olvasást. Természetesen ez a könyv a romantikusokat olvasós kihívások teljesítésének is a részét tudja majd képezni, valamint jó néhány olyan kihíváson részt veszek, amelyben különböző címkékhez kell társítani olvasásokat, és biztos vagyok benne, hogy mindhárom könyvet tudom majd valamilyen címkéhez csatolni, viszont azt még nem tudom előre, hogy melyikhez, mert nem szeretném megnézni, hogy milyen címkéket tartalmaznak ezek a kötetek. Ezeket a könyveket szeretném március folyamán végigolvasni, és remélhetőleg majd egy másik videóban elmesélem nektek, hogy sikerült-e ezt a tervet megvalósítani. Addig is jó olvasást nektek, köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, sziasztok!